Krishna Nam Hari Bhole Keno Hare Krishna Nam Hari Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram. Same thing, virus. Ugyanaz a dolog történt a vírus. And there are other devotees who are also casualties. És vannak más bakták is, akik áldozatul estek. We're living in the material world, so it's sort of inevitable that we share the events going on in this world. Az anyagi világban élünk, ezért elkerülhetetlen, hogy ránk is hatással legyenek az események, amik ebben a világban történnek. VE day was the day that Second World War was over. Ez a második világháborúnak a befejezése utáni nap. And that was on May 8th, 1949. Ez 1949. május 8-a. At least it was over here in Europe. It wasn't over in Asia. Japan was still fighting for a little while. Legalábbis itt Európában vége volt, Ázsiában még folytatódott, Japán még egy ideig harcolt. So, yeah, it's a good, devotees should be tuned in because your relatives were involved. Jó, hogyha bakták erre rá vannak hangolódva, mert a rokonaitok be voltak ebbe bomba. Especially Hungarians. Főleg a magyarok. And just because in this war 85 million people died. És csak ebben a háborúban 85 millió ember halt meg. That's a lot of people. Az nagyon sok ember. That was, I think, 3% of the world population. Ez a teljes népességnek, a világ népességnek a 3%-a volt. So it's important just for many points of view, but one is we are living in the material world. Sok szempontból fontos, és ezek közül az egyik az, hogy mi az anyagi világban lakunk. And our business is we look to the spiritual world. A mi dolgunk az, hogy nézzünk a lelki világ felé. But we shouldn't be ignorant of what goes on in the material world. De nem szabad figyelmen kívül hagynunk, hogy mi zajlik itt az anyagi világban. Well, Lord forbid that there is a World War III. Az Úr megengedheti, hogy legyen egy harmadik világháború. Hogy ne legyen. Okay. Otherwise, there are going to be a lot more people dying than that. Máskülönben abban még több ember halna meg. So this is part of our unfortunate situation, because that's what the material world is all about. Ez a része a mi szerencsétlen helyzetünknek, mert hát erről szól az anyagi világ. Now we see that there is this virus, and a lot of devotees are asking, well, when are we coming back to normal? Láthatjuk, hogy most itt van ez a vírus, és sok bakta kérdezi, hogy mikor térünk vissza a normális kerékvágásba. I don't know why anyone would think that anything was normal in the past. Nem tudom, miért gondolja bárki is azt, hogy bármi is normális volt a múltban. Or why in the world you would want to be like that again. Miért akarna a világ újra olyan lenni? But anyway, there's not going back to that normal anymore. De akárhogy is, abba a normálisságba nem fogunk visszamenni. The world is falling apart. Az világ kezd szétesni. Anyway, the world is
sort of falling apart, a világ így kezd szétesni, at least that world order that existed will not continue anymore. legalábbis az a világ, ahogy létezett, az nem fog úgy folytatódni. And that's a good thing. És ez egy jó dolog. Because, devotees want to know, well, what about this golden age? A bakták kíváncsiak, hogy mi a helyzet az aranykorral. When does this golden age start? Because it certainly doesn't seem like it's starting now. Mikor fog elkezdődni ez az aranykor, mert nem úgy néz ki, hogy most elkezdődött volna. So, it's been predicted to start. Meg van jósolva, hogy ez elkezdődik. And the beginning was already there with Chaitanya Mahaprabhu's advent. És ez már elkezdődött az Úr Chaitanya Mahaprabhunak a megjelenésével. But that time when the world becomes dharmic and it has even some kind of resemblance to, for instance, Maharaj Yudhishthir's reign. De az, hogy a világ dharmikussá váljon, vagy pedig, hogy hasonlóvá váljon, mint a Yudhishthir Maharajnak a királysága idején. We're a long way off from that. Attól nagyon messze vagyunk. Never have human beings been so sinful. Sosem voltak az emberek még ennyire bűnösek. So many people in such extraordinary ways. Annyira sok ember olyan különleges, sokféle módon. So for a real transition to take place, something extraordinary has to happen to change people's thinking. Ahhoz, hogy egy ilyen változás bekövetkezzen, ahhoz valami nagyon különleges dolognak kell történnie, hogy megváltoztassa az emberek gondolkodásmódját. Sríla Prabhupáda gave two alternatives. Sríla Prabhupáda két alternatívát adott. One is that this Krishna consciousness movement changes the world. Az egyik, hogy ez a Krisna-tudatos mozgalom fogja megváltoztatni a világot. And the other one is that Krishna changes the world. A másik pedig, hogy Krishna fogja megváltoztatni a világot. And Prabhupada preferred that we change the world. És Prabhupádának azt tetszett jobban, hogyha mi változtatjuk meg a világot. But as you know, or as you can see, we're moving along pretty slow. De ahogy láthatjátok, mi magunk elég lassan haladunk. We're changing certain parts of the world. Megváltoztatjuk a világnak bizonyos részeit. But the large part of the world is really going to hell. De a világnak a nagy része az igazából csak a pokolba megy. Krishna says, Paritanaya sadunam vinaya chaduskritam. When Krishna brings about a change, Krishna ezt mondja. Krishna, amikor beszél egy változásról, aside from Lord Chaitanya, no incarnation goes about it peacefully. az Úr Chaitanyán kívül egy inkarnáció sem volt, aki ezt békésen csinálta volna. Lord Varaha is fighting, Sringadev is fighting, Krishna, I mean that's half a Krishna book is all about all the demons he's killing. Az Úr Varahadev harcol, az Úr Nisimhadev harcol, az Úr Krishna, hát a Krishna könyv fele az csak arról szól, hogy kikkel harcol. Lord Ramachandra, the list just goes on and on and on. Az Úr Ramachandra, és folytathatnánk a listát. So it's Krishna's alternative is a painful alternative. Krishna alternatívája egy fájdalmas alternatíva. And it just may be that's the alternative that's about to happen. És lehet, hogy ez az alternatíva, ami végül meg fog történni. In English they say the stars are lining up. Angolul azt mondják, hogy így kezdenek beállni a csillagok. Virus, A vírus, global warming. a globális felmelegedés. It's fait accompli, it's happening. Ez történik. It doesn't matter what they do anymore, it's too late. Mindegy most már, hogy mit csinálnak, túl késő.
So we don't have to worry about the ocean over here. Itt nem kell aggódnunk az óceán miatt, But we're going to have to worry about super hot climates. de kell aggódnunk a szuper meleg időtől, And időjárástól. who knows what other things. És ki tudja még mi mindentől. Europe will be in a worse economic situation than a Great Depression. That's now. Európa már most egy nagyobb gazdasági visszaesésben van, mint a nagy gazdasági világválság idején. So you better get ready. Ha készüljünk erre fel, It will certainly affect everybody. ez mindenkire hatással lesz. By the way, we're having a Vyasa Puja celebration. De egyébként épp Vyasa Puja ceremónia van. I'll get to some other nice things. Majd beszélünk valami szép dolgokról is. And social unrest. Társadalmi nyugtalanság. When people don't have food to eat, they get very upset. Amikor az embereknek nincs mit enniük, akkor nagyon zaklatottak lesznek. And they're willing to do all kinds of things, and they're willing to vote for all kinds of people in a democracy. És mindenféle dolgokat fognak csinálni, és mindenféle emberekre fognak szavazni a demokráciákban. And we saw that in the 1930s. És ezt már láthattuk a 30-as években. So hope for the best and plan for the worst. Reméljük a legjobbakat, és készüljünk a legrosszabbra. But don't be surprised. De ne legyetek meglepődve. It will be, whatever the normal is, will be a different new normal. Bármi is lesz a normális, az egy más normális lesz, mint eddig. We here in New Rajadam are very fortunate. Itt Új-Rajadamban nagyon szerencsések vagyunk. And of course New Rajadam doesn't belong to the residents of New Rajadam. És persze Új-Rajadam nem az Új-Rajadam lakóié. It's really the property of the devotees of Hungary. Hanem ez Magyarország baktáinak a tulajdona. Particularly those who helped build it. Gyakorlatilag azoké, akik építették. And because by Sríla Prabhupáda's vision, we have a facility to get the best out of a worse, bad situation. Sríla Prabhupád víziója szerint még mindig a legjobb körülményben vagyunk, hogy viszonyuljunk a legrosszabbhoz, ami történik. And Prabhupada had indicated many of the things. One thing he didn't indicate was virus. Sríla Prabhupád utalt sokféle dologra, egy dologra nem utalt, az egy vírus. Economic collapse, social unrest, that material nature won't tolerate what we're doing to it. Gazdasági összeomlás, társadalmi nyugtalanság, hogy az anyagi természet nem fogja elviselni tovább, amit csinálunk vele. Inevitable war. Egy elkerülhetetlen háború. Prabhupada had warned us of all of these things. Prabhupád figyelmeztetett bennünket ezekre a dolgokra. Even now, people are fed up with politics. Az emberek még mindig foglalkoznak politikával. If they haven't gotten the picture yet, they will pretty soon that the economic model of capitalism and materialism does not work. Hogyha még eddig nem jöttek rá, akkor most rá fognak jönni, hogy a kapitalizmusnak a gazdasági modellje az egyszerűen csak nem fog működni, nem működik. University students will realize they cannot eat their diplomas. It doesn't have much nutrient value. Az egyetemisták rájönnek, hogy nem tudják megenni a diplomájukat, mert nincs sok tápértéke. And that all of these unnecessary things that people have been bombarded with have just really robbed them of the right to a normal life.
És mindezek a felesleges dolgok, amivel az emberek le voltak bombázva, ez csak elvette tőlük azt a jogot, hogy egy normális életet tudjanak élni. Now people are very keen they want alternative. Most az emberek nagyon mohók arra, hogy valamilyen alternatívát találjanak. And that alternative is there in Srila Prabhupáda's books. És ez az alternatíva ott van Sríla Prabhupád könyveiben. And it's not a alternative. És ez nem egy alternatíva. It's the only alternative. Ez az egyetlen alternatíva. There's no alternative models. There's only one model. Nincsenek ezen felül alternatív modellek, ez az egy alternatív modell. Isha Vashamidam Sarvam. The only model is you live by God's laws. Az egyetlen alternatíva, hogy Isten törvényei szerint élsz. And when you do that, then things work. És amikor ezt csinálod, akkor a dolgok működnek. So our prasadam distribution, our harinam, our book distribution. A mi praszádamosztásunk, a harinámunk, a könyvosztásunk, Our reaching out and giving the truth to other people is really what everyone needs. eléri az embereket, és átadja nekik azt az igazságot, amire mindenkinek szüksége van. And it will make people very, very grateful, and they will realize. És ez nagyon hálásra teszi az embereket, és megértik, rájönnek arra. As Prabhupada said that in the future they will realize what real value we have actually given them in these books. És Sríla Prabhupád mondta, hogy az emberek meg fogják érteni, hogy micsoda értéket kaptak ezeknek a könyveknek a formájában. So here in Hungary, it's like, half the population has got a book. Itt a Magyarországon már a népességnek a fele kapott már egy könyvet. So that's an extraordinary percentage. Ez egy nagyon különleges százalék. That means every family's got a couple of books. Ami azt jelenti, hogy minden családban egy pár könyv már ott van. And they'll want more. És akarnak még. And ultimately when the dust clears, És végül, amikor a por elül, whatever kind of dust that is, bármiféle legyen is az a por, then people should have seen that we were already there in those difficult times. Az embereknek látniuk kell majd, hogy ezekben a nehéz időkben mi már ott voltunk. Well, we didn't exactly just sort of retreat to New Brajadam, but that we continued to support those who wanted our help. És ez nem csak azt jelenti, hogy így begyűjtünk embereket Új Vrajadánba, hanem támogatjuk azokat is, akiknek szüksége van ránk. Like, for instance, our Food for Life devotees. Mint ott vannak a Food for Life bakták. And a couple of times we've already done a real haribol to them. Már egy párszor csináltunk nekik haribol. They are really the template. They are really showing what devotees should be doing at this time. Ők a mintaformái annak, hogy egy ilyen időben mit kell a baktáknak csinálniuk. Devotees, meaning that devotees should be really dedicated to their mission. A bakta azt jelenti, hogy valaki, aki nagyon eltökélt a missziójában. Devotees in New Vrajadam, their business is self-sufficiency. A baktáknak itt Új Vrajadánban a dolguk az az önellátás. But those devotees are really doing extraordinary service, going out, distributing prasadam. De ezek a bakták nagyon különleges szolgálatot csinálnak azzal, hogy kimennek, praszádamot osztanak. Literally, they're risking their life. Szó szerint kockáztatják az életüket. In fact, we don't even know what we're risking yet. De igazából még nem is tudjuk, hogy mit kockáztatunk. Because people don't even actually know what the real effect of this virus is. Mert még nem is tudják az emberek, hogy mi ennek a vírusnak az igazi hatása. Some months back, those children are immune. Pár hónappal ezelőtt a gyerekek immunisak voltak. Now it turns out that they're not immune.
Most kiderül, hogy nem immunisak. So, and surprisingly, or maybe not so surprisingly, they're all still tested negative. És meglepő módon, vagy lehet, hogy nem meglepő módon, a tesztjeik azok még mindig negatívok. So Krishna is still protecting those devotees. Krishna megvédelmezi ezeket a baktákat. And I hope our Sankirtan is, I hope our book distribution is also finding ways to fulfill its mission. Remélem, hogy a könyvosztásunk is megtalálja azt a módot, ahogy be tudja teljesíteni a misszióját. It will give us actually an opportunity, a new opportunity to use this internet to contact people indirectly. Ez lehetőséget biztosít nekünk arra, hogy használjuk az internetet, hogy közvetetten megszólítsuk az embereket. To facilitate them with giving books. És hogy adjuk nekik a lehetőséget arra, hogy könyvet kapjanak. With social distancing, you've got to take 2 meters from a person. It's going to be hard to stop them on the street. Közösségi távolságtartással lehet, hogy nehéz lesz 2 méter távolságból valakinek könyvet adni az utcán. No doubt, it will be possible. De kétségtelen, ez lehetséges lesz. Hello. Because devotees ultimately become empowered. Mert a bakták végül nem paranoidok, but people are now living on this internet. de az emberek most az interneten élnek. And we need to also reach them there. És ott kell őket elérnünk. So thank you to all those devotees who are really working together to realize what Sríla Prabhupáda wanted us to do. Köszönöm azoknak a baktáknak, akik együttműködve megvalósítják azt, amit Prabhupád akar tőlünk, hogy csináljuk. And to continue giving Krishna consciousness and showing how people should live. És folytassuk azt, hogy megmutatjuk az embereknek, hogy mi a Krisna-tudat, és megmutatjuk nekik azt, hogy hogyan kell ez szerint élni. Because when the golden age comes, yes, then we see, yes, this is the way you should live. We've done it. Mert amikor eljön az aranykor, akkor azt kell mondanunk, hogy így kell élni. Mi is ezt csináljuk. Because these demoniac cities are not the way to live. Hát ezek a démonikus városok, ezek nem azok a módszer, hogy élni lehet. It's not for civilized people. Ez nem civilizált embereknek való. To live like that. Hogy úgy éljenek. And in that process, then in that process of realizing our real mission, then it's very important that devotees really stick to their authorities and their leaders. És hogy megvalósítsuk azt, ami a dolgunk, ahhoz szükséges, hogy a bakták kövessék, ragaszkodjanak az autoritásaikhoz, a vezetőikhez. More than ever before, this is going to be very important. Jobban, mint eddig bármikor, ez nagyon fontos lesz. GVC, Radha Krishna Prabhu, Zonal Supervisor, Prithvipati, and then so many others. A GBC, Radha Krishna Prabhu, a Zóna titkár, Prithvipati Prabhu és a többiek. It will be a unique time because now following may be a question of life or death. Ez egy különleges idő lesz, mert a követés lehet, hogy arról szól, hogy valaki él vagy hal. And there's not going to be any perfect path because these are really uncharted waters.
És nem lesz egy tökéletes út, mert ezek felderítetlen vizek. So don't expect perfect answers for everything from our leaders. Ne várjatok tökéletes válaszokat mindenre a vezetőktől. But you can expect that if they're Krishna conscious and they do their best to follow Sríla Prabhupáda, Krishna will give the perfect guidance. De azt elvárhatjátok, hogy ők, ha Krisna-tudatosak és szépen követik Sríla Prabhupádot, akkor Krishna meg fogja adni azt az útmutatást. We need to sort of do a little paradigm shift in terms of the sampradaya that we're in. Paradigmaváltást kell végrehajtanunk abban a szampradájában, amiben élünk. Anyway, someone in the UK, I told them I would talk about the new sampradaya. Valakinek Angliában már mondtam, hogy beszélni fogok az új szampradájáról. This is not actually the new sampradaya, this is our original sampradaya. Ez igazából nem egy új szampradája, hanem az eredeti szampradája. I've mentioned this before. Ezt már korábban említettem. Sort of our new sampradaya is called Why It's Not Possible Sampradaya. Az új szampradájánknak a neve, hogy miért nem lehetséges szampradája. And if I tell a devotee, take a breath of air, Hogyha egy baktának azt mondom, hogy vegyél levegőt, they will immediately reply, tell me why they can't do it. akkor egyből azt válaszolja, hogy miért nem tudja ezt megcsinálni. Because that's sort of become almost the default position is the devotee's answer is why not? Why it's not possible? És gyakorlatilag ez lett az alapértelmezett válasz, hogy miért nem, ez miért nem lehetséges. It's not just here in Hungary, I'm talking about this is a global phenomenon. Ez nem csak itt Magyarországon, hanem egy teljes, általánosan tapasztalható dolog. And Prabhupada always taught us, you know, that first of all, nothing was impossible. Prabhupád mindig arra tanított bennünket első soron, hogy nincs semmi, ami lehetetlen. What to speak of the possible things, Nem is beszélve a lehetséges like dolgokról, breathing, mint levegőt venni. and that's our attitude, that yes, it's possible. De ez egy hozzáállás, hogy igen, ez lehetséges. Then immediately, yes, we do it. Hogy azt mondjuk egyből, hogy igen, megcsináljuk. So that when someone asks us to do something, then if I don't know how, then I say, okay, just tell me how to do it and I'll do it. És hogyha valaki kér bennünket valamire, és nem tudjuk, hogy kell ezt megcsinálni, akkor csak azt mondjuk, hogy hát mondd meg, hogy csináljuk. So it's very important that our devotees we really need community now more than ever. És ezért nagyon fontos, hogy baktaként még jobban szükségünk van a közösségre, mint eddig bármikor. A real communal structure will be really put to the test. És ez a közösségi struktúránk, ez most próbára lesz téve. So Ainanda Tanuja Kinkara, that actually a devotee wants to be accepted as Krishna's servant. És hogyha valaki ebben a hangulatban énekli a Hare Krisnát, akkor a bakta azt akar, hogy el legyen fogadva, mint Krishna szolgája. Stita Duli Sadrisha. We just want, let me be a particle of dust at Krishna's lotus feet. Hadd legyek egy porszem Krishna lótuszlábán. And when a devotee has real attachment, that's his identity, that I'm Ainanda Tanuja Kinkara, I am a Kinkara, I am a servant. És amikor egy baktának ez megvan, akkor ez lesz a valódi azonossága, hogy kinkara, én egy szolga vagyok. So that's the real sampradaya, the Kinkara sampradaya. Ez az igazi szampradája, a kinkara szampradája. Kim Kara. What can I do? Kim kara, mit tegyek? That's what a servant is. Ez egy szolga. Not why I can't do it, Nem pedig az, hogy miért nem tudom megcsinálni. but Kinkara. What can I do? Nem kinkara, mit tehetek? And then, of course, the real aspiration of the devotee, Yugaitam Nimish,
is no. Nainam galadasudāraya, vadanam gadagadārudhāya gira. So these symptoms of ecstasy, which are the symptoms of bhava. És ezután a következő lépés, hogy az extázisnak a szimptomái, amik a bávának a szimptomái. And that's what we want to attain in this life. És ez az, amit el akarunk érni ebben az életben. That is our business. Ez a mi dolgunk. So virus, no virus, war, this, that, who cares? But our main business is to actually become lovers of Krishna. Vírus van vagy nincs, háború vagy ez vagy az, kit érdekel. Nekünk az igazi dolgunk, hogy Krishna szeretőjévé váljunk. That's what we came for. Ezért jöttünk. So that will be the measure of success. Ez lesz a sikernek a mércéje. And everything else will go. És minden más ezt követi. This is the only thing that will actually be an indication of what our achievement is, what we're taking with us. Ez a valódi cél, és ez az a dolog, amit magunkkal tudunk vinni. So, do we have that bhava? Van-e nekünk ez a báva, The beginning of prema bhakti. ami a préma bhaktinak az eleje. Jugayitam nimishena chakshusha pravishayitam. And feeling separation from Krishna to be able to cry for Krishna. Krishnától való elkülönülés érzése, úgy, hogy képesek vagyunk sírni Krishnáért. Ashishavapimastumam. And both of those verses, they are about prema bhakti. És ezek a mindkét vers, ez a préma bhaktiról szól. One in separation and one in meeting. Az egyik az elkülönülésben, a másik pedig az együttlétben. So, and the key, Harinama eva kevalam, chanting Hare Krishna. És a kulcs az a Hare Krishna éneklése. So, that's really the wonderful gift that Srila Prabhupada had given us. Ez az a csodálatos ajándék, amit Srila Prabhupád adott nekünk. New Rajadam is about chanting Hare Krishna. Az új Vrajadám, ez a Hare Krishna énekléséről szól. Radhesham are about chanting Hare Krishna. Radhesham a Hare Krishna énekléséről szól. Prasadam distribution, Srila Prabhupada's books. A praszádamosztás, Srila Prabhupád könyvei. All these books, so many other books, they're just about, can you chant Hare Krishna with bhava? Ezek a könyvek, más könyvek erről szólnak, hogy tudod-e bávában énekelni a Hare Krishnát. If you can't, then you don't need the books. If you can, then you don't need the books. Hogyha tudod, akkor nem kellenek a könyvek. And even just recently, my godbrother, Hamsadutta Prabhu, he passed away. Nemrégiben az Isten testvérem Hamsadutta Prabhu elhagyta a világot. Very old devotee. Egy nagyon régi bakta. And in his remembrance of Prabhupada in video, és volt egy videó, Prabhupádról emlékezett. Then he was saying, actually, my books are not necessary. És mondta, hogy igazából a könyveim ezek nem kellenek. They're only necessary to get people to chant Hare Krishna properly, and if you can, then that's all. Csak arra kellenek, hogy elhozza az embereket arra, hogy tudják énekelni megfelelően a Hare Krishnát, de utána már nem kellenek. Cowherd boys don't read the Bhagavatam. A tehénpásztor fiúk nem olvassák a Bhágavatamot. Gopis don't. They know everything. A gópik sem. Tudnak mindent. Because if you have prema, you will know everything. Mert hogyha prémád van, akkor mindent tudsz. So then you become the book. Akkor te leszel a könyv. That's why you don't need a book. És azért nem kell akkor egy könyv. You become the book Bhagavat. Te leszel egy élő Bhagavatam. But to get there, that's why we need the books. De hogy oda jussunk, ahhoz kellenek a könyvek. And that's why our acharyas have all been doing this service. És ezért van az, hogy az ácsárjaink végezték ezt a szolgálatot. So, anyway, thank you all very much. Köszönöm mindannyiótoknak. For this festival. It's a new festival I'm not used to.
this empty temple room. Ehhez a fesztiválhoz, hogy ez egy új fesztivál, nem vagyok hozzászokva az üres templom szobához. And then this afternoon we will do initiations. Délután lesznek avatások. That's also a new thing. I'm going to need a screen I can touch the beads to over here. Kell majd egy képernyő, amelyhez hozzá tudom érinteni a dzsapákat. Because mine doesn't seem to do the trick. Az enyém nem csinálja meg ezt. We'll do initiations, and then if we have some time afterwards, then we'll chant Hare Krishna. Lesz avatás, és hogyha lesz utána még időnk, akkor fogjuk énekelni a Hare Krisnát. So, in whatever time that we have, that you do have to chant Hare Krishna, do it with quality. Bármennyi időnk is van hátra, akkor úgy énekeljétek a Hare Krisnát, hogy abban ott van a minőség. With little kids, it's not possible. Kisgyerekekkel ez elég nehéz. But anyway, that's what needs to be done. De ez még mindig valami, aminek meg kell történnie. And once the little kids grow up, then the parents should need to make a really extraordinary effort to get back that quality chanting. És ahogy a gyerekek nőnek, akkor a szülőknek egy nagyon különleges erőfeszítést kell tenniük arra, hogy visszatérjenek a minőségi dzsapázáshoz. Now we're not talking about offenseless chanting. Let's talk about pure chanting. Most nem a sértések nélküli dzsapázásról, hanem a tiszta dzsapázásról beszélünk. Pure chanting, chanting in the mood of being separated from Krishna. A tiszta éneklés abban a hangulatban, hogy valaki el van különítve Krisnától. Time short. Az idő rövid. Remember, virus, war, economy, global warming. There's a lot of things closing in. Emlékezzetek rá, a vírus, a háború, a gazdaság, a globális felmelegedés kezd összezáródni a körülöttünk. Don't have time. Nincs időtök. Today's the day to chant Hare Krishna purely. There's no time left. Ma van a napja annak, hogy tisztán énekeld a szent nevet, nincs rá több idő. Because one thing you don't want to do. Van egy dolog, amit nem akarsz csinálni. I won't say that because come back in the material world in the golden age will be a good thing to do. Visszajönni az anyagi világba az aranykorban, az egy jó dolog. And ultimately Radha and Shyam are here. És végső sorra Radha és Shyam itt van. Someone has to be serving them. Valakinek kell őket szolgálnia. So New Vrajadam's not going anywhere. És új Vrajadam se fog máshova menni. It's virus proof. Ez vírus biztos. But still, if we come back, we don't want to come back in with doing the same struggle. De ha visszajövünk, nem akarunk visszajönni úgy, hogy ugyanazon a killódáson kelljen keresztül menni. I'll just close with, you know, in Chaitanya Charitamrita, when Chaitanya Mahaprabhu was in South India. Ott van a Chaitanya Charitamritában, amikor Chaitanya Mahaprabhu Dél-Indiában volt. And he goes to this village where everyone reads Krishna Karnamrita. És elment ebbe a faluba, ahol mindenki a Krishna Karnamritát olvasta. And he brought the book Krishna Karnamrita from there. És onnan hozta el a Krishna Karnamrita könyvet. And Kaviraj Goswami says it's a village of pure devotees. És Kaviraj Goswami azt mondja, hogy ez egy tiszta baktáknak a faluja volt. That's what New Vrajadam should be. Ez, aminek új Vrajadamnak lennie kell. It should be a village of pure devotees. Egy falunak tiszta baktákkal. So then coming back in those circumstances is, well, what's the difference between the spiritual world and material world? Hogyha valaki ebbe jön vissza, akkor mi a különbség között meg a lelki világ között? But in any case, to chant
the Hare Krishna Maha Mantra with love and devotion. De akárhogy is, énekeljük a Hare Krishna mantrát szeretettel és odaadással. So, thank you all very much, everybody. Köszönöm mindannyiótoknak. And once again, any offenses I've committed, then you can please forgive me for that. És még egyszer, bármilyen sértést követtem el, kérlek, bocsássátok azt meg nekem. Hare Krishna to all the devotees out there. Hare Krishna az összes baktának odakint. And we're hoping that soon everyone can come back and visit here. És reméljük, hogy hamarosan mindenki jöhet majd újra ide látogatóba. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram.